református tanárképző karon vagyunk, viszonylag fiatal karon, a Bábesbolyai Egyetem keretén belül, amely 1993-ban jött létre. Tanárokat, református, illetve vallásos meggyőződésű és irányultságú és teológiai képzettségű tanárokat képez ez a kar. A kar keretén belül lényegében 3 szintű alapképzés folyik, ami az egyik a zenepedagógia, a másik a szociális teológia és a harmadik a valláspedagógia. Ez az utóbbi, ez lényegében arra próbál koncentrálni, hogy az iskolai vallásoktatás számára szakképzett valláspedagógusokat képezzen, még a szociális teológia célja az, hogy az egyházi és nem csak egyházi, hanem világi intézmények számára olyan szociális munkásokat, szociálisan érzékeny embereket tudjon képezni, akik képesek felvállalni a különböző társadalmilag defavorizált embereknek a problémáit. Jelenleg úgynevezett monoszakjaink vannak, tehát ez azt jelenti, hogy az ide felvételiző diák vagy vallástanári oklevelet, vagy zenetanári oklevelet, vagy szociális munkás oklevelet kap, de rögtön meg kell jegyezni, hogy a 3-at társíthatja is, 3 közül 2-t, vagy akár a szorgalmas diák, a teherbíró diák, mind 3-at is kicsi anyagi ráfektetéssel elvégezheti, és mind 3 diplomát megszerezheti. Nem csak alapképzés, hanem mesteri szinten is tovább lehet folytatni a tanulmányokat. A mesteri képzés azért lényeges, mert bizonyos szakterületeken olyan fajta elmélyülést kínál a tudományokban, amely lehetővé teszi azt, hogy valaki csak ugyan szakértővével váljon egy-egy szakterületnek. A karunkon belül lényegében 2 mesteri képzés létezik, de az egyik az egy összetett, amelynek keretén belül 4 szakirányba lehet a 2 év alatt tovább tanulni, hiszen lehet biblika szakterületen, az egyháztörténet szakterületén, a valláspedagógia és a zene területén. Ezzel párhuzamosan van még nekünk egy másik mesteri képzésünk, amit pastorálpszichológiai képzésnek nevezünk. A Debreceni Református Hittudományi Egyetem tanáraival közösen tartott képzés ez, és nagyon reméljük, hogy a közeljövőben sikerül majd olyan szintű képzéssé fejleszteni ezt, hogy majd 2 egyetem közös diplomáját kaphassa meg a végzett diák. Egy picit később. 1-1-1-8-tól később indulsz te még egyszer innen? Egy oktávval lenne. Jó, kezdhetem. A magyar nyelvű zenepedagógia szak 2003-ban indult a Bábesbolyai Tudományegyetem református tanárképző karán. Célunk a romániai magyar nyelvű zeneoktatás kiszélesítése az általános iskolai zenei nevelésben. Diákjaink a Bologna rendszerben 3 éves alapképzésen és 2 éves mesterképzésen sajátíthatják el a zenei ismereteket. Karunkon lehetőség nyílik hangszertanulásra is. Diákjaink többek között orgonát, zongorát, furuját, hegedűt, klarinétot és éneket tanulnak. A diákjaink körülbelül 19 éves korukban kerülnek hozzánk, tehát rögtön az iskola után. A tudásszint hangszer ismeretből nagyon különböző, van, aki zeneiskolába is járt, 1-8 osztályba, vagy olyan is van, aki a zenegimnáziumból, mint második egyetem, tehát a konzi mellett végezi nálunk a zenepedagógia tanszéket, mivel hogy magyar nyelven szerezhet diplomát. Felvételre várunk természetesen minden olyan zenét szerető, zenét kedvelő diákot, akinek már egy kis előképzése van, tehát mindenféleképpen várjuk azokat a diákokat, akik
általános iskolában, akár intézmény keretén belül, vagy magánúton egy hangszerrel megismerkedtek. A tanszéknek a programja bővíthető, tehát nem vagyunk, tehát amilyen a kereslet, olyan a kínálat, körülbelül így, tehát bármely hangszer tanítására lehetőség van. De hogyha valaki csak nagyon-nagyon szereti a zenét, és szeretne vele megismerkedni, az is megpróbálkozhat. Körülbelül ez lenne a legfontosabb dolog, hogy érdekelje, és legyen képes egy kicsi áldozatra, úgy értem időbefektetése, tehát azt mindenféleképpen kell tudni, hogy aki zenepedagógusnak készül, és egy hangszerrel meg szeretne ismerkedni, annak gyakorolni kell, és egy kicsi időbefektetés, tehát energiabefektetés azért lesz. Én egy hirdetés alapján jelentkeztem ide, erre a karra, mert Romániában csak itt van magyar nyelvű zeneoktatás. Nagyon megtetszett a kar, rugalmas, nagyon jó a kórus, a tanárok minősége, konzervatóriumi tanárok is tanítanak nálunk. A színvonalat a diákokhoz igazítják, a kevesebb előképzettséget kapott diákok is ugyanúgy tudnak érvényesülni, mint ahogy egy zeneiskolás. Első évtől kezdődően a diákok már 3 szakirányban elkezdhetnek párhuzamosan más szakok tantárgyával is ismerkedni. Ez lényegében a közgazdaság, újságírás, média, illetve a pszichológia kar tantárgyait tanulhatják, és hogyha befejezték a valláspedagógiát és szükségesnek látják, illetve szeretnének még egy második diplomát is megszerezni, akkor a továbbiakban nyilván sokkal könnyebb dolguk van, mert ezeket a tantárgyakat már ők tanulták, tehát csak ki kell egészíteni a tanulmányokat, és a következőben elérhetővé válik egy második diploma megszerzése is. Hangsúlyozni kell azt, hogy a karunk akkreditált intézmény, 1993 óta folyamatosan megújuló akkreditációs procedúrákon megy keresztül, most is éppen egy ilyen keltős közepén vagyunk, akkreditált intézményi rendszerrel, akkreditált professzori és tanári állománnyal, akik biztosítékai annak, hogy az idejövő diák minőségi oktatást kap, mind teológiai, mind más vonatkozású tárgyakból, diszciplinákból.